Jani, hogy telt az elmúlt két heted, mióta nem jársz Kabulába? Köszönöm szépen, jó kérdésre kezdjük itt a halóhoz. Hát pihenek. Pihenek, hogy nyilván munka mellett pihenem ki az egész szezont. Ugye rengeteg utazás, rengeteg munka, ami a civil életben van mellette, ugye a foci is azért egész embert kíván. Hát élvezem egy kicsit, de nagyon gyorsan telik. Mellette pedig ugye próbálom már a következő szezont összerakni, és ugye nyilván a háttérben dolgozunk a jövő csapatán. Na most még mielőtt rátérnénk a következő szezonra, lejátszottuk most ezt a bajnokságot. Harmadik lett Kapuvár. Nagyjából elég pozitív teljesítményt is nyújtott. Egy-két minimális kis hiba volt a csapatnak a játékába. Ezt te hogyan látod, hogyan gondolod? Mitnek köszönhető a siker, és minek köszönhető a vereség? Én azt gondolom, hogy a csapat egy folyamatos fejlődésen ment keresztül. Tehát lassan két éve, mióta visszajöttem Kapuvárra, akkor egy széteső csapatot kellett átvenni, ami nyilván volt itt Covid, meg stb. Voltak itt különösebb problémák, játékosok cserélődtek ki, de elkezdtünk egy folyamatot, és én azt fogalmaztam meg célul, hogy szeretném azt, hogyha a klub és a játékosok egymás karölte fejlődjenek. Hát ugye megcéloztuk tavalyi szezonban, vagyis a mostani szezon, ami elmúlt, a dobogó környékét. Ott is az 1-5 volt a cél gyakorlatilag, és azon belül szerettünk volna oda kerülni a dobogó valamelyik fokára, úgy, hogy közben fejlődjünk folyamat. Na most idén ugye szereztünk azért 61 pontot, amit visszanéztem az elmúlt 20 évben Kapuváron egyetlen egyszer volt több pont. Azt hiszem a 2002-es szezonban, miután a csapat fel is jutott a harmadosztályba, egy nagyon jó csapat volt itt Kapuváron, akkor szereztek több pontot, mint mi. Tehát a tavaly 48-hoz még hozzáraktunk ugye. Plusz pont hozzájön. Plusz 13 pontot. Igen. Akkor ugye nyilván a fejlődés ezt tetten érhető. Amellett rúgtunk 100 gólt. Elértük a 100 gólt, amit szintén célul tűztünk ki, de ezt már a bajnokság közben, hogyha lehet, akkor csináljuk meg ezt a 100 gólt, ami szintén régen volt. Ugye ez maga a stílusunkból is adódik, hogy támadó focit játszunk, de ami gólokat kaptunk, az meg sokallom. Az és igen. Ezért nem tudtunk véleményem szerint még jobb teljesítmény. Azt akartam is mondani, hogy a kapott gólok száma az egy kicsikét több, mint ami. Igen. Én azt mondom, normális, vagy elfogadható. Hát egy ilyen csapat nyilván ne kapjon 50 gólt. Így van. Mi kaptunk 50 gólt, tehát itt ez egyértelmű, hogy itt ebben mindenféleképpen kell fejlődnünk. Ez valóban sok. Ennek megvannak az okai, az összetevői nyilván. De ezzel mindenféleképpen változtatnunk kell. Tehát ez, te mind az egyesület is akar változtatni, tehát dolgozik rajta. Mindenféleképpen szeretnénk a hátsó régiót megerősíteni, szeretnék oda főleg belső védőposztra rutinos játékost hozni, aki segíti esetleg a fiatalokat, és aki ott hátul összerakja a csapat védekezését. Tehát, de mondom, itt azért ez egy komplex dolog, mert a csapat nem a védőktől függ, hogy a védő védekezzen, a csatár csak támadjon. Tehát itt a folyamat, a csatárnak is kell védekezni, és a védőnek is kell támadni. Tehát ez kiegészíti egymást. Tehát csapat védekezés szinten rengeteget kell fejlődnünk ahhoz, hogy szintet tudjunk lépni, és még jobb eredményt tudjunk elérni. Milyen poszton? Hány emberre gondolsz, hogy esetleg akkor új embereket hoznátok? Én megmondom őszintén, én 4-5 emberben gondolkodok. 4-5 emberben gondolkodok, és a tengelyekben gondolkodok. Tehát a csapatnak a tengelyébe szeretnék játékosokat hozni, ha ez sikerül, és mellette szeretném az értékeinket mindenféleképpen megtartani. Mert azért ennek a csapatnak vannak értékei, nem is kevés. Attól nem tartasz, hogyha minden évben frissítés van, akkor esetleg mindig lejjebbről kell elkezdeni az építés, vagy akkor az már egy ilyen masszív alapközép. Azért szint, nem tartok tőle, mert a csapatnak a vázát az megvan. Tehát a váz az megvan, az fix. Én azt gondolom, hogy van ennek a csapatnak egy jó arculata. Köréjük szeretném építeni én ezt a dolgot, illetve versenyhelyzetet szeretnék teremteni azzal, hogy jönnek új játékosok,
a mi szintünkön hangsúlyozom, meg szeretném versenyeztetni a játékosokat. A mérkőzéseken belül be lehessen nyúlni a mérkőzésbe. Tehát a kispadról is olyan játékosokat tudjak berakni, hogy az ne elvegyen abból, ami mondjuk működött, hanem hogy tudjunk rajta változtatni, és esetleg tudjunk vele pozitívan. Minimum azt a szintet megtartani a cserével. Így van, vagy még jobban. És akkor értem. Ugye, akkor én azt gondolom, hogy akkor már tudunk fejlődni. De mint mondom, az elsődleges cél és a legfontosabb az, hogy a célokhoz igazítani a keretet, és az hogy tudjunk fejlődni. Na most, hogyha a célt mondtad, akkor mi a cél következő szezonban? Hát ugye itt az előbb beszélgettünk róla, hogy ugye én mit tűztem ki annó a vezetéssel együtt, hogy fejlődjünk folyamatosan. Na most innen következik az, hogy olyan sokat, most már nem tudunk előrelépni maximum két pozíciót, de mindenféleképpen szeretnénk azt, hogy reális esélyünk legyen arra, hogy a bajnokságért játszunk. Igen, csak ugye feltehetőleg a többi csapatok is fognak erősíteni. Nyilván, így előre látni, hogy csak két pozíciót kell erősödni, az csak a végeredménynek nézhető ez, nem? Hát persze, hát ez egyértelmű, de azt gondolom, hogy ha szeretnénk erősödni, szeretnénk fejlődni, és még többet szeretnénk kihozni ebből a dologból, akkor csak egészséges önbizalommal lehet nekivágni, illetve azért azt ne feledjük, hogy ennek a csapatnak az alapjaim azok megvan. Van-e már kinézett játékos? Van, de neveket egyelőre nem szeretnék, sőt van megállapodásunk is játékosokkal. Azt is nyugodtan elárulhatom, hogy magasabb osztályból jövő játékosokról beszélünk, mert nyilván, hogyha valamit szeretnénk elérni, akkor azért erős játékosok kellenek hozzá, de mondom, elsősorban ugye a meglévők köré kell azokat a megfelelő emberkéket idehozni, akikkel tudunk tovább lépni és tovább fejlődni. És a jövővel kapcsolatosan vannak olyan játékosok, vagy játékos, aki már esetleg szólt, hogy a következő szezonban már nem szeretnének itt játszani? Ugye ez elnök úrnak a privilégiuma elsősorban, ugye nyilván velem egyeztetve, ugye most vannak az egyeztetések. Ugye ez még kialakulhat, most nem azt mondom, lehet, hogy elkezdjük a szezont a teljes kerettel, és jönnek az új játékosok, lehet olyan is, aki nem tudja felvállalni, nem akarja felvállalni esetleg a versenyt, és mondja, hogy ő ebben nem akar részt venni, hát ezt még konkrétan nem tudom. Illetve mondom, tehát előre haladott egyeztetések nyilván voltak már a játékosokkal, és megnyilatkoztattuk őket. Azért nyugodtan mondhatom és örömmel, hogy azért a 90%-a szeretne maradni. Az pedig nem rossz. Az abszolút, 90%. Az abszolút jó. Nem tudom, mennyire követed a Kapuvárnak az U19-es csapatát, illetve ezeket. Onnan nem hiszem, hogy számításba jöhetne játékos, akit fel tudná hozni. Egy ember mindenféleképpen, és már most is velünk edzett az egész szezont, a Laurenc. Uh-huh. Tehát ő egy ügyes, abszolút pozitív az ő teljesítménye az U19-es csapatban. Még annak ellenére is, hogy nagy sikerélményeik nem voltak. Ő már velünk edzett az egész évben. Kicsikét kanyarodjunk vissza bajnokságba. Esetleg akarsz név szerint kiemelni játékost, akivel elégedett voltál, vagy játékosokat? Hát figyelj, megmondom őszintén, hogy nyilván voltak extra teljesítmények, mert azért annélkül ez nem lett volna ez a szép eredmény, amit elértünk. Én azt gondolom, hogy a támadó játékunk az azért az extra volt, tehát azért az ellenfelek is tudják, hogy mi egy támadó focit játszunk, és az előlévők, mondhatom itt ősszel az Árki jól játszott, tavasszal azért már kevésbé hozta azt az elvárt teljesítményt, amit szerettem volna, de amúgy megfelelő teljesítményt nyújtott. A Matetics Pista mindenféleképpen kiemelkedő, ha bár rúghatott volna több gólt is, de azért abszolút jó teljesítményt nyújtott. Canik Karcsi a vezére még ennyi idősen is ennek a csapatnak, és nagyon-nagyon sok függ az ő játékától a csapatunknak. Varga Tomi
ő is jó teljesítményt nyújtott az egész szezonban, ha bár őnek is voltak azért érdekes dolgai, de mindenféleképpen pozitív volt a teljesítménye, vagy gondolok itt a fiatalokra, ugye ők azért hullámzó teljesítményt nyújtottak, azért azt se felejtjük el, hogy volt 17-18 éves játékosunk, ugye a kapusunk 17 éves, ő is azért nagyon jó teljesítmény nyújtott az egész szezon során. Bogdányi 17 évesen végigjátszotta a szezont, a Tifán 18 éves, tehát azért azt mondom, hogy voltak, meg voltak csalódások is számomra, és én bármennyire, főleg a tavasszal a Tipi Szabónak a játéka nagyon hiányzott csapatszinten az ő jó teljesítménye, mert ő egy jó focista és nagyon fontos láncszeme lenne a csapatnak, de ez a tavasz nem róla szólt. És azért azt vegyük figyelembe, hogy Kapuvár Szávi volt rúgott, és Kismilliót idézőjelbe kihagyott. Igen. Tehát ugye a Matesza az régebben elég sérülékeny volt, most ezt a szezont elszorom. Tavasz végigjátszott. Végigjátszotta, ez egy jobban nagy segítség szerintem a csapatnak, hogy nem sérült le. A kihagyott helyzetei nem kevesek voltak, de nem csak neki, az összes csatárnak. Hát igen, ez így van. Ja. Így van. És hogyha ezek mind bemennek, akkor már mindjárt másképpen néznek ki. Hát igen. Mind a bajnokság állása, mind pedig a pontrendszer. Biztosan. Ezen nem tudtál valamilyen szinten változtatni? Hát nézd, aki sok helyzetet kidolgozza, sokat ki is hagy. Tehát azért azt is tudni kell, hogy nekünk nem egy-két helyzetünk van egy mérkőzésen. Hát most ahhoz extra kvalitású játékosok kell, hogy minden helyzetet berúgják. Lehet, hogy akkor nem az osztályban futballoznának. De nyilván dolgoztunk rajta, rengeteget gyakoroltuk a helyzetkihasználásokat. De amikor ott a pályán az a döntés van, pillanat tört része alatt a játékosnak kell dönteni. Én addig tudok a részt venni ebben, amíg felépítjük edzéseken a támadásokat, a taktikát. De ott már őnek is kell hozni a döntést. Itt még a játékosokra visszatérve a Rózsavölgyi Patrik, ugye igazoltuk a tavasszal, ő egy nagyon jó játékos véleményem szerint. Rúgott 20x gólt. Rúgja is a gólokat. Így van. Gólkirály is lett. Nálunk is így van, nálunk is. Tavasszal is ő rúgta a legtöbb gólt a csapat színeibe. Meg még hozott is a dacból magával 10 gólt, nálunk meg rúgott 14-et, ha jól tudom, 13-at, nem tudom most pontosan, de ő is egy nagyon jó teljesítményt nyújtott, akkor a Póci Kricsi ott hátul, akire mindig lehetett számítani, úgyhogy voltak azért jó teljesítmények, csak az volt mondom még egyszer, a én véleményem szerint az egyik legnagyobb problémánk, hogy nem tudtunk átlépni azon, hogy akit meg lehetett verni, azt tényleg meg is vertük egy nyúl kivételében mindenkit, és akivel benne volt a pakli abban, hogy ki meccset játszunk, azt jelen pillanatban a tavasszal nem tudtuk átlépni, ősszel azért ez ott érdekes volt, mert én azt gondolom, hogy a tavaszi csapatunk jobb volt, mint a tavaszi, vagy a tavaszi jobb volt, mint az őszi, és mégis tavasszal kaptunk ki ezektől a csapatoktól, ősszel pedig megvertük őket. Azt észrevettem, hogy a mérkőzéseken, a szokásosnál, átlagosan kicsikét higgadtabban viselkedtél. Igen, hát most lehet, hogy egy kicsit fáradtabb vagyok én is. Most, nem, most mit tud pihenni? Nyilván az ember letisztul, ahogy telik az idő. Azért én sem, én is már egy pár év azért van mögöttem. Azért engem is ki tudnak hozni a sodromból, de már sokkal nehezebben, sokkal higgadtabban kezelem ezeket a helyzeteket, amik mondjuk egy pár évvel ezelőtt volt, de hát ez nyilvánvaló, hisz akkor hagytam abba a futballt. Ugye amikor a futballpályáról jössz és hirtelen edzővé válsz, akkor még nagyon sokszor játékos fejjel, játékos vehemenciával gondolkodsz. Aztán ez szépen normál esetben ez letisztul, és akkor már ugye másképp gondolod a dolgokat, mint mondjuk amikor még játszottál, és frissen jössz ki ott a pálya széléről, mert még rúgnád a labdát és menni fejelnéd be, meg futnál oda. Hát most azért már nem. Tehát azért most már nyilván másképp kezeli ember ezeket a helyzeteket. Persze ki tudnak hozni a sodromból engem is, de azért már lényegesen vígottabban kezelem ezeket a helyzeteket.
Ezeket a srácokat mennyire könnyű kezelni? Nagyon. Nagyon jó srácok. Nincs köztük olyan, akire extra figyelmet kell fordítani? Hát figyelj, van mindig mások ezek a gyerekek. Tehát vannak, akiket el kell kapkodni, aztán meg kell szeretni. Van akit folyamat ütni kell, van akit szeretni kell ahhoz, hogy... Hát ezeket nyilván ismerni kell a gyerekeket, meg kell ismerni őket, hogy ki milyen típus, ki milyen fajta. De összességében abszolút nem mondhatok rájuk egy rossz szót se, mert nálunk tényleg csak az nem volt edzésen, akinek komoly elfoglaltsága volt. Pont ezt akartam kérdezni, milyen volt az edzés látogatottság? Hát az majdnem mondhatom, hogy 100%. Tehát ez tényleg, és ez nem vicc. Mert mondom, csak az nem jött edzésre, akinek mondjuk munkahelyi elfoglaltsága volt, vagy beteg volt, vagy akármit, tehát ilyennel nem kellett foglalkozni, úgyhogy le a kalappal a srácok előtt, mert tényleg maga ez a hozzáállásuk az abszolút ideértékű volt. Ugye heti 3 edzésetek. Így van. Jövőben ez emelkedni fog, vagy nem, stabil? Nem, marad a heti 3 edzés, nem tudunk többet beiktatni, mert dolgoznak. Ja, igen, ugye munka mellett csinálják a fiúk, és azért arra nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy egyiknek a rovására sem menjen a dolog, mert ugye a munka is fontos, meg fontos a futball is mindenkinek, és azért ennek az egyensúlyát megtalálni nem egyszerű, mert azért sokszor ugye este fél hétkor edzünk, jönnek, látom a srácokon, hogy jönnek a munkából, fáradtak, és akkor még ugye nálam is meg van követelve, hogy kőkeményen az ott vegyék magukat, azért ezt szépen egyensúlyba kell rakni. Na most ugye Csorna, az elmérték felmegy az NB3-ba. Kapuvárnak ugye idáig volt a presztízs mérkőzése. Így van. Lesz? Hát én nagyon bízom benne, hogy nem lesz. Mert jusson föl a Csorna, abból a szempontból hiányozni fognak nekünk. De én kívánok nekik minden jót, megmondom őszintén. Évek óta ők dolgoznak azon, hogy visszakerüljenek az NB3-ba. Én véleményem szerint egy NB3-as klub, akinek ott a helye. Most itt a lehetőség nekik. Reméljük, hogy sikerül nekik, sok siker, de hiányozni fognak nekünk, mert azért jó volt velük rivalizálni. Tehát akkor tulajdonképpen most a csapatok, amik benn lesznek a megye egybe, abból egyikből se nézett ki az, hogy Kapuvárnak esetleg egy olyan ellenfele lesz, ami pótolhatná Csornát. Hát Csornát semmiképp. Csornát semmiképp. Csornát semmiképp. Nyilván itt van a szomszédban a Vitnyéd, aki ugye a közelség miatt, meg ugye több kapuvári kötődésű sportember rúgja ott a labdát, illetve vannak valamilyen szinten azért nem azt mondom, hogy pótolja a Csornát, de nem, de azért nyilván a közelség miatt is, meg sok néző van, azért valamilyen szinten kis presztízs, de Kapuvárnak egyértelmű, hogy a Csorna az, ami a number one. Ha esetleg pár szót vagy mondatot mondaná az elnökségről. Hát, tervek. Igazából. Ugye én napi kapcsolatban az elnök úrral vagyok, Zöcskő Zsolta. Nagyon kemény munkát beletesz abba, hogy ez a klub ott legyen, ahol. És azért örülök is neki, hogy egy bronzéremmel legalább egy kis mosolyt tudtunk az arcára fakasztani. Mert azért ő tényleg kemény munkát belerak, munka mellett ő is. Mire gondolsz? Hát én azt gondolom, hogy egy ilyen sportigazgatószerűségű emberke, aki foglalkozik, leveszi a terhet azokról a mindennapokról, és mondjuk a szakmában azért kőkeményen benne van. Én javasoltam ilyen embert, meglátjuk, hogy sikerül-e rábeszélnem, hogy ezt vállalja el és segítsen nekünk. Nevet még nem szeretnék mondani. De nagyon bízom benne, hogy ez sikerül, mert akkor megint tudunk egy szintet lépni. És azért azt ne felejtsük el, azért az Egyesületnek hatalmas segítség lenne egy komolyabb szponzor is. Hát igen, ugye azt tudjuk tudva lévő, hogy a Kapuvári önkormányzat a legnagyobb szponzora az Egyesületnek, aki azért nagyon-nagyon komoly szponzor, és ő nélkülük az Egyesület nem működhetne, ez egyértelmű. De hát nyilván nekik is megvannak a határaik, és persze akkor tudnánk tovább erősödni, hogyha Kapuváron
több szponzor is egy kicsit mellé állna itt az egyesület mellé, itt a dolgoknak. Azért meg lehet nézni, én véleményem szerint, hogy bárki bejöhet ide a sportlétesítmény, mert gyönyörűen szépen karbantartott, rendezett. Nyilván megvannak a fejlesztési tervek is, az elnök úr elmondta. Hát nagyon bízom benne, hogy sikerül is ezeket a fejlesztéseket végrehajtani. Minél komfortosabban tudjanak a sportolók sportolni, akkor itt a Nebuló és a Kapuvári SC kapcsolata is nagyon jól működik. És az is nagyon fontos, ugye a Nebuló egyet az utánpótlást. A Kapuvári SC-nek is nagyon bízom benne, hogy véleményem szerint nagyon jó munkát végeznek, és előbb-utóbb csak odaér, hogy lesz több Pető Bence, aki esetleg tudja bontogatni itt majd a szárnyát, aztán tovább tudnak lépni. Tehát elsődleges cél ez lenne, és azért az mindenféleképpen fontos lenne, hogy kicsit tovább erősödjön a szponzori háttér. Mert ha ez meg lenne, akkor tud fejlődni. És azért ne felejtsük el, hogy Kapuvár egy város, és egy nagyon gyönyörű rápaközi város, ahol szeretik a labdarúgást. Így van. Végül térjünk rá kicsikét a szurkolókra. Mennyire vagy velük elégedett? Szerintem maximálisan odállt mindenki a csapat mellé. Érdekes dolog, mert ugye láttunk sok olyan példát, hogy mit tudom, NBA-os, NB1-es mérkőzéseken, ugye lássuk itt, vagy látjuk itt a Csorna elleni mérkőzésen, mennyi néző kijött ide. 1500 körüli nézőszám azért nagyon komoly, jó, nyilván ez szólt a Csornának is, mert onnan is jöttek sokan ugye a bajnok csapatnak a szurkolói, na de ez egyedülálló a megyében, ami nálunk van, hogy ennyien jönnek ki mérkőzésekre, szurkolnak, szeretik a csapatot. Nekem külön öröm volt, amikor mondjuk ezen a mérkőzésen szerintem mélyen tudásunk alatt játszottunk, és ugye vereséget is szenvedtünk, és a csapatot állva tapsolták a szurkolók, tehát ez mindent elmond. Tehát nagyon jó kapcsolat van a csapat és a szurkolók között, szeretném, ha ez a jövőben is meg lenne, és én azt szeretném, hogy tényleg egy szórakozás legyen kijönni a Kapuvár mérkőzésekre.